Ladies and gentlemen, honorable guests, let me allow to speak my mother tongue, Hungarian. Elnök úr, elnök asszony, tisztelt vendégeink! Ez a mostani találkozásunk mindenek előtt találkozás a történelemmel. A különböző történész műhelyek által a szakma szabályai szerint tisztességgel és becsülettel elvégzett munkának a bemutatására készülnek. A történelem nem múlik el csak úgy, és a múltat nem lehet, ahogyan azt sokáig a kommunista internacionális szavaival énekelnünk kellett, nem lehet végképp eltörölni. Mára azt is jól látjuk, hogy a történelemnek nem lett vége, ahogyan azt egyes történészek úgy 25 évvel ezelőtt, gondoljanak Fukuyamára, jósolták. Európa történelme folytatódik, és a kihívások, talán mondhatjuk ezekben a napokban nem kisebbek, mint 25 évvel ezelőtt voltak. Persze a történelemből sok minden következik, de először is következik az emlékezés. Az emlékezés mindarra, ami családunkkal, közösségeinkkel, nemzetünkkel, Európával és az emberiséggel megtörtént. Emlékezés, hogy lássuk a jó döntéseinket és a rossz döntéseket, a sikeres utakat és a járhatatlan utakat. A szabadság keresésének egyik legkézenfekvőbb útja, én azt is merném mondani, előfeltétele, a történelem ismerete. Magyarország idén egyszerre 3 emlékévet tart. Az első világháború emlékéve, amelyet 2014-ben kezdtünk. A második emlékév a Gulág, a szovjet munkatáborokba elhurcolt áldozatoknak az emlékéve, a Gulág emlékév, és a harmadik, amiről ma itt elsősorban ezekben a napokban szó lesz, 1956 emlékéve, a 60 évvel ezelőtti történetekre emlékezünk. És ha szabad nekem is a lengyel-magyar barátság jegyében megemlíteni egy különlegességet, talán nem véletlen, hogy 1956 tiszteletére az oratóriumot, azt az oratóriumot, aminek a díszbemutatója Magyarországon lesz a 60. évfordulón, októberben, azt szépen Krisztof Penderecki komponálja, egy lengyel, egy világhírű lengyel, a világhírű magyar forradalom és szabadságharc emlékére. Az első világháború az egyetemes történet, a nagy háború, Magyarország is részese volt, ennek a mondjuk így Magyarország szempontjából mindenképpen közös katasztrófának. Európa régi rendje felbomlott. Még vannak emlékeink a családunk történetében, és ezt megtapasztaltuk, hogy milyen nemzeti tragédiát jelentett számunkra. Miközben azt is látnunk kell, más nemzetek számára Európában elhozta az önállóságot, az önálló államot. Aztán itt van a másik emlékév, a Gulág, a Szovjetunióba kényszermunkára hurcoltak emlékéve, azt mondanám erre is, hogy ez is egyetemes történet. Nem lehet, ez az egyik tanulsága, az, hogy nem lehet a jobb jövőt az emberek ellenére, az emberi közösséggel szemben, az emberek akarata, hite, meggyőződése ellenére építeni, nem lehet embereket, emberi közösségeket sakkfigurának tekinteni. És nem lehet az emberi és az isteni törvények ellenére úgynevezett jobb jövőt építeni. Az öntörvényű küldetéstudat a legnagyobb zsarnoksághoz vezet. És itt a harmadik emlékév, 1956. A létező szocializmus rendszere az Elbától Vlagyivosztokig és vissza épült. Elképzelhetetlen volt, hogy rés keletkezzen rajta. De Kelet-Közép-Európa népei, keletnémetek, lengyelek, magyarok, csehek időről időre felkeltek a zsarnokság ellen. 1956-ban Budapesten varázsütésre megszűnt a félelem és elolvadt a rendszer. 1956 után, ha nyugat-európai
baloldalnak a válságára tekintünk, mondhatjuk azt, hogy gondolkodó ember sem keleten, sem nyugaton nem hihette, hogy a kommunizmus jó és működő dolog lehetne. Hogy a kommunizmus nem lenne zsarnokság, és hogy a kommunizmus az emberek javát szolgálhatja. Ez a három történet a 20. század története így együtt. Az első világháború, 20. század kezdete, a Gulág és 1956 ott a 20. század végén, és aztán az úgynevezett rendszerváltoztatás, a fordulat. Az első háromra mindenképpen igazak, a nagy francia gondolkodónak és írónak, mi különösen szeretjük őt, Camusnek a szavai. Ő így mondta, alvadni látszik az emlékezetben. Egyik sem mai politikai sajtószenzáció. De számunkra, akik ma már a szabad világban élhetünk, megkerülhetetlen, örök tanulsággal rendelkező történetek, amelyek nélkül nem érthető meg mai világunk, és amelyek nélkül újabb, totális zsarnokságok, lehet, hogy minden korábbinál kifinomultabb eszközökkel dolgozó zsarnokságok felé vehetjük az irányt, vagy éppen az arrogáns hatalmi politika felé. Ezért kell emlékeznünk, és ezért kell emlékeztetnünk. Az emlékezetből sok minden következik. Az emlékezetből, ha becsületesek vagyunk, mindenek előtt javuló önismeret következik. Az, hogy jobban akarjuk tudni, jobban akarjuk érteni, mi mozgatja a világot. Hogyan cselekszik az ember? Hogyan cselekszik az ember, ha magyar, ha lengyel, ha német, ha cseh? És hogy mi történik akkor, ha megbomlik a rend? Ha felülírják az erkölcsi törvényt, ha elbizonytalanítják a nemzeti, az emberi közösséget abban, hogy mi a jó és mi a rossz, akkor abból előbb-utóbb azok a nemzetek is kárt szenvednek, akik első látásra ennek a felbomlásnak a nyertesei voltak. Hadd idézzem újra Albert Camus-t. A magára maradt Európában írja 1956-ról, 1957-ben, a magára maradt Európában csak úgy maradhatunk hívek Magyarországhoz, ha soha és sehol nem áruljuk el, amiért a magyar harcosok életüket adták, és soha, sehol, még közvetve sem igazoljuk a gyilkosokat. A magyarok vére, ez a címe ennek az írásnak. Az emlékezetből, ha becsületesek vagyunk, cselekvés következik. Mindenek előtt az, hogy soha, sehol nem igazoljuk, nem csak a gyilkosokat, hanem a diktatúrát sem, sőt annak módszereit sem, nem beszélve annak haszonélvezőiről és fenntartóiról, nem beszélve annak vezetőiről. Az emlékezetből, ha becsületesek vagyunk, cselekvés következik. Az, hogy kiállunk a szabadság értékei mellett, a népfelség elve mellett, a közjó mellett, a kisebbségek védelme mellett, minden elnyomott és üldözött, emberi méltóságában megsértett ember mellett. Az következik belőle, hogy amikor a társadalmi igazságosságért küzdünk, egyszer s mind a szabadságért is küzdünk, és a kettőt sohasem játsszuk ki egymással szemben. Egyetemes történetről van szó. Akár a kommunizmusról beszélünk, akár a kommunizmussal szembeni ellenállásról, ez nem Közép- vagy éppen Kelet-Közép-Európa privát ügye. 1956, a kommunista diktatúra évei nem kizárólag az egykor szovjet megszállás alatt élő országok, nem kizárólag az akkor úgynevezett Kelet-Európa magánügye. Nem a mi kis privát történetünk keletnémetekkel, lengyelekkel, balti népekkel, a balkáni népekkel, Magyarországgal, Közép-Európával. Nyugat-Európára, ezért különösen örülök a holland nagykövet úr jelenlétének, Nyugat-Európára ugyanúgy tartozik, mint ahogyan közös történetünk az első világháború és a második világháború, a Soa tragédiája. A kommunizmus öröksége ugyanis ott is mérgez, ahol nem uralkodott. És engedjék meg ezt a keserű viccet, azért mégiscsak mi újra és újra elmondjuk, ugye tudják, hogy mi a legrosszabb a kommunizmusban.
az, ami utána következik. A következmények a fejekben, a szívekben, a szétroncsolt közösségekben, a nehezen helyreálló tisztességes emlékezésben. A kommunizmus öröksége ott is mérgez, ahol az nem uralkodott, ahol nem volt társadalmi, politikai rendszer. És a közép-európai népek antikommunista szabadságküzdelme azoknak is tanulság, akik 1945 után a szabad világban élhettek. Mi sem magunk döntöttünk róla, keletnémetek, lengyelek és magyarok, szlovákok és csehek, nem mi döntöttünk arról, hogy mi nem a szabad világba fogunk élni 1945-1948 után. Nem véletlen, bizonyára nem véletlen, ez az egyik, ha úgy gondolják, provokatív tézisem itt a végére, nem véletlen, hogy kelet- és közép-európai országai ma a migrációs válság idején sokkal érzékenyebben és másképpen reagálnak, mint Nyugat-Európa politikai elitje. Sokkal érzékenyebben reagálnak a nemzeti szuverenitás kérdésére és az identitás megőrzésének kérdésére. Az elmúlt 70 év ismerete, ha jól számoljuk, akkor az 45 plusz 25, az elmúlt 70 év ismerete nélkül mindez nem érthető. Nem érthetőek a reakcióink. A migrációs válság újra előhozta azt a szakadékot, ami Nyugat-Európa, az egykori szabadvilág és a szovjet megszállási övezetbe tartozó országok között volt, és még mindig megvan mentalitásban, gondolkodásmódban. Az elmúlt 70 év ismerete nélkül nem érthető, hogy miért reagálnak ezek az országok másként a migrációs válságra. Nem érthető Brüsszelben, nem érthető Párizsban, nem érthető Washingtonban, de talán néha még Berlinben sem, pedig az valamikor Kelet-Németország része volt. Egyetemes történet, nem Közép-Kelet-Európa privát ügye. Ha együtt emlékezünk, ha együtt cselekszünk, akkor mégis megélhetjük, hogy összetartozunk a különböző történet ellenére. Összetartozunk, össze kell tartoznunk mindenekelőtt a szabadságban. Ha a szabadságot tartjuk elsődleges szempontnak, akkor tisztelni fogjuk mások szabadságát. Így nem csak jogait, hitről, meggyőződéséről hozott döntéseit tartjuk majd tiszteletbe, méltánylandó értékeit fogjuk méltányolni, de alkalmasak leszünk arra, hogy a kor nagy kérdéseit együtt vitassuk meg, közös akarattal, erőnket egyesítve próbáljuk megoldani a közös Európában. Szabadság és béke, az és nagybetűvel írva, ez volt Kohl kancellárnak a jelszava, aki Európa újraegyesítésének egyik legfontosabb alakja, a vasfüggöny lebontásának a kancellárja. Szabadság és béke. Szabadság és béke itt is ezért lehetséges, hogy vitatkozzunk történelmünkről, a különbözőről is, a sajátosról is, meg a közösről is. Önöknek, mint tudósoknak, és politikusokból lett tudósoknak, vagy tudósokból lett politikusoknak, az a nagy tétjük, hogy azt a tudományt művelhetik, mely segít bennünket tisztességesen és becsületesen emlékezni, és ezzel segít bennünket helyesen cselekedni. Az iskolában, a kultúrában, a gazdaságban, a politikában, egyáltalán a mi közös európai életünkben. Köszönöm Önöknek, hogy eljöttek, hogy megtisztelték ezt a konferenciát, jó munkát kívánok ezen a mostani találkozáson.